Ja, Bravo és az Alfa. Emlékszem, én ezen a pályán szívtam mindig az. Egyik pályán se haltam meg, csak ezen haltam meg. A séleivel is, alig bírtuk ezt írni, ott vannak a tetőn vagy 100-an. Na, azért óvatosan. Oké, ki vannak lőve. Most tudom a másik házhoz majd. Óhó. Majd a benzinkutat is. Most honnan lövik őket? Ja, még a réten van pár ember. Ó, azt nem. Ja, meg még... Igen. Belgrillszek. Na. A rétről. Eltaláltam egyet. Na, gratulálok. Még van egy pár a réten. Nem sokkal. És újra töltés. Meg is van. Oké, mennek tovább a csapatjaink. Jajajaj, gyors, szedjük ki őket. Hát ez már élőttem. Hát ilyen nincs. Kb. És az egész tárat belelőtt. Na, végre az első. Gyorsan másokat. Hát beszarok. Ilyen nincs. Belelőttem az egész tárat, pontosan majdnem a közepére, és még mindig ott van. Na, végre! És ott robbantsuk fel a izét. A benzin. Ezen a pályán ezek az emberek Oké, ott meghaltak, és akkor ott itt is szétlőttem párat. Hol van itt? Ja, 10 perc. Hát mindegyik csapatból még 4 van, tehát eddig nagyon jók vagyunk. Ott vannak a hídon, ott lövik. Párat eltaláltam. Isten, ott van basszus az út szélén. Hoppá, valaki lő minket. Ott látom mi. Nem találtam el, de béna vagyok. Jó, még jelenleg megvan a maximális létszám. Oké, azok ott megvannak. Az a tank, nem? Hát Istenem, és belövöm ebbe is az egész. Ne! Szedd vissza. Jó. Oké, semmi gond. Az egyik motor. BMP. Oké, egyik megvan. Ja. So, op. Kimentünk.
Ez az. Várjunk csak a alfa. A Bravóba hárman vannak, meg az alfából is egy-egy meghalt. Mind a két csapatban egy ember meghalt. Ott a RPG. Vannak már megint. Hát Isten. Na. Komolyan, ha egyik csapatunk behal. Jó, megvan az egyik. Megvan, ez az. Most kiket lőhetnek? Ó, nem. Rosszul láttam, mind a négyen megvannak. Ott van valahol ott. Ez az, megvannak. Futás, van öcskösök. Mi az? Olyaj. A mobil AA-t kéne kilőni először. Mert az ugye a légvédelmi. Nem, hát. Ez csíra. Kijöntünk a mobil AA. Na, szétlőttem a pofáját a B-re. Jó, szed vissza. Ügyes. Jó, az egyik BMP készülve. És nincs kiszedve, komolyan mondom. Hát... Azt hittem, és nem lesz meg. Honnan lövik őket? Ott van egy mezőn. Nem látom az egyiket se. Mi? Én meg nem is látom. Ja, egyet látok. Amit nem szedtem ki, mert ott ül. Na. Most befutnak a várba, ugye? Ja. Szólás. Én meg ezt minden a kettőtökkel szívok ezen a küldetésen egyszerűen. A többin persze sosem veszítettük elsővel, meg veled se igazából. Ezen a pályán szittem én egyedül, a többi mindet elsőre sikerült. Na, azt hiszem ez lesz itt a mobil EE. Oh shit. Ez a BMP. Oké, egyik megvan. Akkor hol van a mobil? Nem. Ott az egyik tank megy az úton. Jó, kiszedtem. De nem, mert volt olyan tank is, ami fölé nincs semmi írva. A BMP az még él, de a másik az nem. Na, most ki van? Ott van a mobilé, és mit tudom én, hogy kell ejteni.
Már lő ránk. Hát ilyen nincs. Belelövöm az egész tárat. Ja, ez a mobil. Olyan. Ez az. Már nem, már futnak. Miért nem tudnak egyenesen befutni abba a rohadt barlangba? Na, siessetek. Nem. Lövöldök. Nekem stabil. Jó, megvannak. És aztán meg jönni fog. Ilyen... Jó, mit csinálsz? Ott az úton. Hát ne szakos. Ja. Hol vannak még? Ott, az a tank. Olyaj. Ej.